A MOM Kulturális Központban elhelyezkedő Rey Károly galériában látható Sebestyén Sára fotóművész kiállítása a Cifra György Emlékév programsorozatának és a Budapest Fotófesztivál részeként. A kiállításon látható 13 kép egy olyan válogatás, mely Sebestyén Sára két korábbi, az Élet és a körvonal kiállítás anyagából hoz létre egy olyan eszenciát, mely a világhírű zongoraművész Cifra György életére és munkásságára reflektál. Erre utal a kiállítás többértelmű címe is. Érted? Sebestyén Sára fotográfiái szervesen illeszkednek a magyar fotóművészet konstruktivista vonulatába. A fotók a Bauhaus színmezőfestészet és a Hard Edge metszetén elhelyezkedő alkotások, ezért is érezni, hogy a képek organikusan illeszkednek az 1951-ben épült Bauhaus stílusú Momkut kupolás műemléképület enteriőrjébe, úgy, mintha mindig is ide tervezték volna őket. Ezen kívül a kiállítás atmoszférája, mintha a Szentliszi Szent Frambór kápolnát idézné meg, melyet maga Cifra György vásárolt meg 1977-ben és újított fel, ahol koncertek mellett képzőművészeti kiállításoknak is helyt adott. Ahogy a lépcső bal oldalán elindulunk és végigkövetjük a kiállítás anyagát, akkor a képeken bemutatkozó különböző fényjátékoknak lehetünk tanúi, melyek az épített környezet felületein és a különböző épületrészleteken jelennek meg. Sebestyén Sára kompozícióit nem utómunkával szerkeszti és hozza létre, hanem a véletlen szülte pillanatokat fedezi fel és örökíti meg. A képeken a fény tetten érésének impressziója mutatkozik meg, egyfajta festői játékkal és művészi komponálással, úgy, hogy közben az árnyékból a fény felé haladunk. Cifra György számára is nagyon fontos volt, hogy mindazt a rosszat, amit átélt, pozitívra fordítsa, és ez a szemlélet tükröződik vissza Sebestyén Sára fotóin is. A pozitív végkimenetelnek a reménye a fény és árnyék szimbolikus harcában, amit az Árnyékhíd vagy a Fényremény című képek is jól reprezentálnak. A képek textúráján olyan plastikus részletek érzékelhetők a festőiség látszatát keltve, melyeket a művész a közelítéssel és a részletek finom hangsúlyozásával ér el. Nem véletlenül, hiszen Robert Capa híres mondása is így szól: ha nem elég jók a képeid, nem voltál elég közel. Nem csak a művész közelít a részletekre, nekünk nézőknek is igazán közel kell mennünk a képekhez ahhoz, hogy valóban tudatosítani tudjuk, hogy tulajdonképpen fine art hordozón lévő fotóalkotásokról van szó, és nem festményekről. Sebestyén a belső építészet világából érkezett a fotográfiába, ez nem csak témaválasztásain, de a képein megjelenő tiszta formavilágban és visszafogott színekben is tetten érhető, akár csak a mértani pontosság és geometrikus ábrázolás, melyet nem csak korábbi szakmájából, de az apai örökségből egyaránt implementál művészetébe. Ezen kívül képein megmutatkozik a filmek szeretete, hiszen hangulatukat tekintve visszaidézik az 50-es és 60-as évek új hullámos filmjeit, ahol akárcsak Sára fotóin a személyes mondanivaló megjelenése merész vágásokkal párosulva egy sajátos képi nyelvezetet hoz létre. Sebestyén személyiségét és művészetét egyaránt úgy is lehet jellemezni, hogy értő agy, érző szívvel párosulva, hiszen képei a letisztultságon túlmutató, összetett tartalmat közvetítenek. Sára nem csak művészetében, személyiségében is egy tervező, gondolkodó, racionális nő, tele érzelmekkel, kinek az élet örömei és tragédiái határozzák meg a fényérzékeny stílusát. Itt ismét párhuzamra lelhetünk Sára képei és Cifra György munkássága és élete között. Ezt a párhuzamot mi sem bizonyítja jobban, mint a Véletlen találkozások című kép. A véletlen találkozások esetében nem pusztán geometriai konstrukciókról van szó, melyet első ránézésre dekódolni tudunk. Ahogy bal oldalról határozottan és egyenesen belefutnak a képbe az elektromos vezetékek, érezhető az a bizonyos sorsszerűség. Ha nem is minden lineárisan és ugyanabban az időségben történik, de a dolgok, üzenetek, személyek megtalálják egymást.
Az Apa-fia című fotómontás erős kohéziójában visszatükröződik Cifra György és egyetlen fia közti szoros kapcsolat. Sára a kép készültekor valószínűleg nem is sejtette, hogy egy olyan apa-fia kapcsolatnak lehet majd a kép a vizuális szimbóluma, mely a lángoló piros színével és a fa szerkezeti textúrájának megjelenítésével magában hordozza azt a tragédiát, hogy Cifra György fia 1981-ben egy lakástűzben életét vesztette. Korai halálát apja nehezen viselte, amiatt zenekarral többé nem lépett fel, és lemezfelvételt sem készített. De a minden emléket megtisztító és feloldó víznek és a hullámoknak is szerepe van a kiállításon, melyek a finom rezgésekkel a zeneiséget is behozzák a tállatba. Az olvadozó képzelet és a hullámzó emlékek című képek lágy harmóniát teremtve fátyolként vetülnek a múltra. A veszteség rejtélye diszkréten elmosódik, és a könnyed valóság látszatát keltik, objektív esztétikai formákban megvalósulva. Így jutunk el, szemlélődő pátosszal a Tökéletesen könnyű lélek című képhez, ahol a tér és idő egyensúlya egy utopisztikus vágyott teret jelenít meg, egy végső szusszanást, mely maga az élet. A horizonton fut ki a keretből a beláthatatlan jövőbe. Ahogy a képcímek is mutatják, Sebestyén nem csak a színekkel és formákkal játszik, hanem a szavakkal és azok értelmével. A térszerkezet nem csak Sára fotóin kap jelentőséget, hanem magának a kiállításnak az elrendezésében is, hiszen a tér központi elemeként helyezkedik el az Egyéniség című kép, mely az individumot állítja a középpontba a minket körülvevő élettérben. És ha már a szavak játékáról beszélünk, a kiállítás címe Érted? Cifra György emlékére és mindazokért, akik az itt látható művek esztétikai befogadásával és elgondolkodtató erejével próbálunk tudatosságot és megértést teremteni a végtelen hétköznapok szépségében. A kiállítás augusztus végéig látható itt a MOM-kult épületében. Sebestyén Sára következő kiállítása pedig nyár elején nyílik. Kövessék figyelemmel!